Így járták a táncot azok, akik csatlakoztak a Maroshegyi Senior örömtánc csoporthoz szombat délután. A Maroshegyen megrendezett böndörödő ismét a családok és érdeklődők egésznapos programja volt a Gárdonyi Géza művelődési házban és az előtte lévő M-Tóth István téren. 14. alkalommal hirdettük meg most már a Maroshegyi böndörödőt, a szüreti mulatságokhoz és igazából a szürethez kapcsolódik ez az egész rendezvény. Az idei évben szőlőkóstolást, szőlőpréselést, muskóstolást is terveztünk, ami nagyon-nagyon tetszik a gyerekeknek és a felnőtteknek egyaránt. Emellett pedig nagyon színes a rendezvényünk, tényleg minden korosztálynak igyekeztük összeállítani a programokat, a színpadi programok mellett ugyanúgy a kézműves programokat, a fotózásokat, és aztán árusok is vannak, akik tudnak árusítani. Szóval elegettek! Meghánták, vetették a világ sorát! Az alaksori előadótérben a Kutymofi Társulat az Eltáncolt Cipellők című interaktív előadása szórakoztatta a kicsiket és a nagyobbakat. Ezen kívül az érdeklődők fotózkodhattak Kádár Ferkó fotószínházában, kipróbálhatták az óriás színezőt, az M-Mart Egyesület kézműves foglalkozását, valamint a piros lábasos nosztalgia játékot is. A szervezők a programok kialakításakor minden korosztály számára igyekeztek a legkülönfélébb programokkal szolgálni. Maroshegyen nagyon-nagyon sok a családos család, akik ugye kisgyerekkel rendelkeznek és vannak kisgyerekük, úgyhogy mindig a gyerekeknek nagyon sok programot szoktunk összeállítani, de emellett a felnőttek is megtalálhatjuk a maguk programját. Ugyanúgy a nyugdíjasok is most például éppen a hátam mögött a szenior örömtáncosok táncolnak és igyekeznek bevonni a résztvevőket és a nézőket. Este pedig a Jam Show Band zárja a koncerteket és a színpadi programokat. Amikor egy program véget ér, már is elkezdik szervezni a következőt, tartja a mondás. A sok száz embert megmozgató rendezvény népszerűségének hála, a szervezők azon lesznek, hogy a 14. program sikere után jövőre a 15. Maroshegyi böndörödő is megvalósulhasson.